Nos, hello. Erre gondolom abból a pár nézőből senki nem számított erre, főleg nem erre a játékra. De itt van az első olyan videóm, amit bárki úgy néz meg, hogy valami van benne, szóval beszéd. A hang az nem tudom, hogy még milyen. Akkor tök jó játék. Nem tudom, hogy ezt mennyire fogjátok élvezni, hogy én itt random ugrálok egy kockával, de mindegy. És egyértelműen aki ismeri a játékot, az már rájöhetett, gondolom, hogy ez a karakter, hát ez nem túl Google Play-es. Hanem random Google APK. Jaj. Aki nem ismerné, az Geometry Dash a neve. Megnyomod a képernyőt és ugrálsz, nem szabad belemenni a tüskébe. Nagyon nehéz játék, non. És ez éppenséggel telefonos, de egyébként laptopon szoktam csinálni. És azért nem megy a csatorna, mert egy laptopra várok. Egyértelműen is, ugye? Mert hát én magamnak nyilvánvalóan nem veszek meg, mert nekem nincsen rá pénzem. És mástól se kapok, amúgy. Mert másnak sincs pénze rá. Úgyhogy most... Yeah. Azért utána se ígérem, hogy nagyon fog menni ez a csatorna, de... talán minden második hétvégén, de ez közel se biztos. Közben nem lesz túl hosszú ez a videó, mert éppenséggel mennem kell egy buszra. És ezt nem kéne lekés... 12 van. Ups. Na. Kent lehet sokkal jobb. Laptopon a normális van meg. Nem tudom miért, de ott a normális van meg. És ott sem a live. És nem egy random Google APK. Ami laptopon már nem APK, de... mindig ott használ. Erre a videóra egyébként nem ezt a játékot terveztem, de éppen reggel van és olyankor nem akarok egy horrorral játszani, meg rájöttem, hogy ezt lehet, hogy beraknám inkább 18 pluszra, mert az, hogy rádüvölt egy robot,
És ezt most így lágyan mondtam, mert nem akartam elmagyarázni. Az így egy kicsit szerintem nem így ilyen 2 éveseknek való. Nekem a 3-4 feliratkozóm az egy osztálytársam. Meg egy másik is. És neveket nem fogom mondani. Én Soma vagyok, teljes nevet nem fogok mondani. Amúgy meg Soma Mester. Mert én nem az igazi nevem, hanem úgy hivatom magam. De inkább Főalma király. Amit ne kérdezzetek. Valaki tudni akarja, akkor nem a feliratkozók miatt videózok, hanem csak azért, mert jól esik. Amúgy azért nem beszélek ennyit, mert különben itt káromkodnék, csak nem akarom 18-20-asra berakni ezt a videót. Egyébként nem lesz nagyon jellemző a csatornára, hogy itt majd folyton káromkodok. De hogyha egyedül leszek itthon, akkor kb. Biztos. Most például egyedül vagyok otthon. Még csak 16 van. Nem egy csomó időn. Gondolom, mennyire élvezhetitek ezt.
Jó. Az utolsó videónál úgy volt, hogy fent volt a kép tetején szöveg, és akkor az volt az, amit igazából én mondtam. Amúgy valószínűleg azt a sorozatomat így leállítom. Ez 21 van már. 25-kor vége lesz a videónak. Nem lesz hosszú, de legalább van. Még alapban nem tudok ilyen órás videókat csinálni telefonon, mert nekem nincsen ilyenre tárhelyem. Jaj. Próbálnak mondani dolgokat, csak így mindegyikben az lesz az első gondolatom, hogy az biztos, hogy csúnya szóval mondanám, és most ezt így egy ilyen barátibb videónak akartam csinálni, úgyhogy barátosabb. Nagyon beszélni videóban nem fogok, maximum egy barátommal. Csak ő nem tud videózni még, neki még nincsen csatornája, azért mert van egy alkalmazása, és akkor ez így megblokkolja, meggátolja. Jaj. Azon gondolkodtam, hogy csinálok majd egy másik csatornát, és ott angolul beszélek, mert ott lehet, hogy többen néznének, de nem vagyok benne biztos. Erre az én a kedvencem, amikor elfelejtettem, hogy ez nem az eredeti. Ó, semmi. Telefonon egyébként nagyon ilyen fura. Főleg, hogy próbálom úgy tartani, hogy így ne takarjam el a mikrofont. Következő halál, és ennyi volt a videó. Ez esküvéletem volt. Amúgy is már 25 van, úgyhogy én soma voltam, meg leszek és vagyok. Egyértelműen.
Sziasztok!